Sziasztok! Volt már bringás szemüvegekkel kapcsolatos videó a csatornán, ez a videó most azonban egy konkrét gyártónak, a Magishine-nak a szemüvegeit fogja bemutatni. Az évek során volt szerencsém több típust kipróbálni, és tekinthető ez tulajdonképpen a Magishine kínálat evolúciójának. Úgyhogy nézzük meg, hogy az évek során milyen változásokon ment át a Magishine-nak a termékpalettája. Csapjunk is bele! Nos, az első szemüveg, amit tőlük kaptam, ezt a Magishine által hirdetett egyik nyereményjátékon volt szerencsém bezsebelni. Ez a Magishine-nak a Windbreaker típusú szemüvege. Erről már láthattatok videót a csatornán akkor, amikor én ezt megkaptam és kicsomagoltam. Ugye ez egy nagyon könnyű, viszonylag egyszerű, keret nélküli típus. Itt a két szára magára erre a lencsére van rögzítve, és ez is az egyik gyenge pontja ennek a dolognak. Ugyanis ez a rögzítési pont, ez itt hajlamos eltörni, és Norbi barátom például így is járt ezzel a szemüveggel, illetve az évek során tapasztaltam még egy problémát ennek a szemüvegnek a konstrukciójával, és ezt szintén jeleztem is a gyártónak, ugyanis a szemüveg szárakat, hogyha behajtjuk, akkor azok legalább az egyik oldalon megérintik a lencsét. Ezzel nem is lenne gond, viszont szállítás közben ez mókás kis karcokat hagy a lencsének a belső felületén, és ez a látásban nem zavaró, ugyanakkor számomra egy irritáló dolog, hogy ez ott van. Ezzel kapcsolatosan írtam is a gyártónak, hogy ezt konstrukció tekintetében érdemes lenne majd egy kicsit javítani. Ez egy eléggé primitív anyagokból készült dolog, ami a szemüveg szárát illeti, egy elég nyekegős konstrukció. Ettől függetlenül amúgy szerettem használni. Az orrnyerge egyébként ennek is már állítható, illetve ezt kifejezetten azoknak ajánlom, akik a nagyon könnyű szemüvegeket kedvelik. Ez tényleg egy nagyon könnyű típus. Most abban nem mennék bele, hogy kinek melyik szemüveg áll jól, ezt mindenki döntse el saját maga, hogy kinek melyik tetszik. Úgyhogy ez volt az első, a Windbreaker. Második típus, aminek hogyha megölnek se fogom tudni a nevét, de majd kiírom ide a képernyőre valahova. Ez egy fotokromatikus lencséjű szemüveg, amit Magishine-éktól 2 évvel ezelőtt karácsonykor kaptam ebben a gyönyörű szép díszdobozban, amihez még egy ilyen üdvözlőkártya is járt. Azt kell mondjam, Magishine-ék ennek azért eléggé rendesen megadják a módját. Ebben volt benne egy Alti 1200U, kifejezetten a nevemre lézergravírozva, gyönyörű szép zöld színben, ezt már láthattátok szerintem a csatornán, az került fel az ősmontira, úgyhogy ezt ebben érkezett, és ez egy fotokromatikus modell, ami már egy javított konstrukció, eleve maga a szárnak az anyaga, a műanyag, az egy sokkal jobb minőségű anyag, illetve maga a lencse vastagsága is, tehát maga a lencse alapanyag vastagsága is vastagabb, mint a Windbreaker-é. Ezt nagyon-nagyon szeretem. Igazából annyira bejött ez a szemüveg, hogy a fotokromatikus Rudy Projectemet azt nyugdíjaztam is, azt azóta nem is nagyon használom. Annyira jól illeszkedik, annyira jó kis könnyű szemüveg, és tényleg teljesen jól reagál a fényre, illetve vannak rajta ilyen párásodás gátló, ilyen ventilációs nyílások is. Ugyanúgy állítható az orrnyerge, a hátsó szárvég az nem állítható, viszont rendkívül rugalmas, nem tudom, hogy mennyire látszik, úgyhogy ez egy elég jó anyagból van. Ez egy ilyen half frame jellegű típus, felül van egy ilyen keretünk, és ebbe illeszkedik bele maga a lencse. Létezik ez is, ha jól emlékszem, többféle színkombinációban, illetve a fotokromatikuson kívül van különböző sötétségű, illetve különböző árnyalatú lencsével. Nekem a fotokromatikus szemüveg van, én nagyon szeretem egyébként a fotokromatikus lencséket, mert össze-vissza mindenféle időjárási körülmények között bringázok, mindenféle napszakba, úgyhogy nekem ez alapból jó. Úgyhogy ez volt az, amit 2 éve kaptam tőlük, vagy 2,5 éve kaptam tőlük karácsonyra, ezt nagyon-nagyon szeretem. Már itt érezhető volt a fejlődés egyébként a szemüvegek tekintetében. És a következő, igazából az utolsó kategória, a Magishine-nak a Morpher típusú szemüvege, amit tavaly a Eurobike-on mutattak be. Ez többféle verzióban érhető el. Én abban a szerencsében részesültem, hogy egy fotokromatikus verziót,
és egy sima napszemüveg verziót is kaptam tőlük. A fotokromatikus verzió épp oly patentul működik, mint a már előzőleg bemutatott zöld verzió, nyilván dizájnban jelentősen más a sztori. A különböző típusoknál lehet különböző színű alsó kerettel választani, kinek melyik szimpatikusabb, és ennél már a hátsó szárvég az állítható, tehát ugyanúgy, mint az orrnyereg, egy ilyen drótos belső dolog van benne, és a saját fejünkre tudjuk szabni, és mint mondtam, ez az alsó rész ez cserélhető és levehető. Ez például a másik szemüveghez én egy feketét kértem, és ez a fekete rész, ez lejön róla, és helyette tudjuk felhelyezni ezt a különálló kis orrnyereg részt, és így egy half frame szemüveget fogunk kapni, tehát akinek ez a stílus áll jobban, vagy ez az, amit jobban szeret, akkor tudja így is használni. És az igazi nagy dobás a Magishine részéről az volt, hogy ez a típusú szemüveg már elérhető Zeiss lencsével is, tehát ez a típus, ez a konkrét szemüveg is egy Zeiss lencsével érkezik. Úgy gondolom, hogy aki nem egy kő alatt él, az nagyjából tudhatja, hogy a Zeiss az egy eléggé nagy vezetőmárka az optikai lencséknek a világába, és mondjuk a első generációs Magishine szemüvegnek, ennek a Windbreakernek a lencséje, az köszönő viszonyban nincs ezzel a lencsével, tehát ha átnézünk a két lencsén, akkor nem kell magyarázni a különbséget, és azt kell, hogy mondjam, hogy ez az eddig használt legjobb, illetve legjobb optikai minőséggel rendelkező szemüvegem, ami itt van az asztalon, meg ami itt a háztartásban előfordul, úgyhogy ez az, amit egy fényes nyári napon én előszeretettel használok. A napszemüveg alapvetően egy esztétikai dolog és ízlés kérdése, hogy kinek melyik tetszik, de optikai és anyagminőség szempontjából úgy gondolom, hogy a Magishine az évek során nagyon-nagyon sokat fejlődött a Windbreaker-től kiindulva, és ez a három termék, ez simán felveszi a versenyt a nagyobb gyártóknak a termékeivel, és ez a Zeiss lencsés, ez pedig simán top 3-as lehet szerintem egy nagyobb versenyben. Úgyhogy ezek az eddigi tapasztalataim a Magishine általam használt szemüvegeivel, és remélem, hogy találtatok valami hasznosat ebben a videóban. Ha így volt, akkor nyomjatok egy lájkot, és ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek. Sziasztok!